táncoló kis manókat várjuk. Mondom a neveket is. Szabó Brigitta, Holzbauer Kira, Pécer Anna, Pap Réka, Bors Lara, Varga Emma, Gerics Eszter, Gerics Anna, Kovács Bianka, Dóci Dorka, Németh Petra, Zsikla Ágnes, Ihász Laura Anna, Kovács Panni, Nyírő Vivian, Halász Petra, Futó Zsófia, Ódor Melinda és Gorzsás Adél. Ők a Bárdos iskolában készülnek hétről hétre, hogy most itt 2 produkciót adhassanak elő. Először a Honolulu, utána pedig az Ulala című 2 kis táncot láthatjuk tőlük. És úgy látom, hogy mindenki megvan. Gyorsan, aki még a Bárdos iskolában kezdett készülni, szaladjon fel a színpadra. Gyorsan elő lehet készíteni a kamerákat, fényképezőgépeket, mert azt hiszem, hogy ez egy örökre szóló pillanat lesz. És hogyha 10 év múlva újra ezen a színpadon láthatjuk a gyerekeket, akkor élmény lesz visszanézni a most készült felvételeket. Dia még beállítja a gyerekeket, 2 koreográfiát láthatunk tőlük, az első Fantázia neve Honolulu, a második pedig Ulala. Kérem, hogy biztassuk őket tényleg nagyon nagy tapsal, mert rengeteg munka van abban, amit most itt láthatunk. Köszönöm! crazy lady killer. He likes to dance with Pretty Billy. She's hot like red hot chili. The big gorilla likes to dance and really make all romance. And yeah, he dances round and round to the groovy mambo style. The big gorilla likes to dance and really make all romance. And yeah, he dances round and round to the groovy mambo style. The oopie-doopie dance gorilla. Loves Billy, not Priscilla. Then he whispers, oh my darling, baby you're so sweet and charming. The big gorilla likes to dance and will make all romance. Yeah, he dances round and round to the groovy mambo style. The big gorilla likes to dance and will make all romance. Yeah, he dances round and round to the groovy mambo style. Köszönjük szépen, és ne
nagyon gyorsan gyertek vissza a színpadra, és csücsüljetek le egy kicsit, hiszen szeretnénk nektek az első táncotok alkalmából gratulálni, és Dia látom, hogy keresi az okleveleket. Szeretnék kérni még 2 akrosokos táncost, és szeretnénk adni nektek egy kis ajándékot. Dia már el is kezdi osztani az okleveleket, emléklapokat, azért, amiért itt felléptetek és ilyen ügyesen szerepeltetek, illetve mindenki kap egy kis gratulálunk érmet a szereplésetekért, hiszen nagyon-nagyon ügyesek voltatok, és nagyon-nagyon bátrak vagytok, amiért ilyen ügyesen kiálltok ide, és ilyen szépen eltáncoljátok a megtanult koreográfiákat. Lehet keresni a szobákban a helyet az érmeknek és az emléklapoknak, illetve az okleveleknek, majd a későbbiekben szerintem a kupáknak is, mert nagyon-nagyon sok kis tehetséges gyerkőcöt látok itt. Köszönjük szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és szerintem még találkozok veletek itt a színpadon a mai nap folyamán, hiszen vár rátok majd még egy meglepetés is.